hozzácsatlakozást nem lehet magyar egység nélkül felvetni. Márpedig nekünk 3/3 országunk van. És amikor azt mondják, hogy a határok véglegesek, ez hazugság, mert a történelemben soha nem voltak a határok véglegesek. Tehát, ha fellépünk a nemzetközi színpadon, akkor nekünk mindig az összmagyarság érdekét szabad csak képviselni. Nekünk az elcsatolt területeken élő magyarok honfitársaink. És ha rákényszerülünk valamikor, mert Robinson módjára nem lehet élni, arra, hogy mégis tárgyalásokat kezdjünk, akkor egységes magyarság érdekképviselettel lehet ezt csak megtenni. Ennek számtalan módja van. Módja van az, hogy területi autonómiát kapjanak. Módja az is, hogyha egy felelős magyar kormányzat kimondja, hogy kapjanak az elcsatolt területeken élő magyarok magyar állampolgárságot, de ne hagyják el a szülőföldjüket, ez jogi szabályozás kérdése, és kapjanak szavazati jogot. És akkor bizony nagy erőt képvisel, mert mi sokan vagyunk a világ minden táján, a nyugati diaszpórában is magyarok, nekünk össze kell tartani, nekünk meg kell szereznünk a saját érdekünknek az érvényességét. Nekünk nem szabad hagyni, hogy minket semmibe vegyenek, szolganépnek tekintsenek, ahogy egy brüsszeli bürokrata nem olyan rég egy tanácskozáson ezt megfogalmazta. Vissza kell nyernünk a függetlenségünket, saját sorsunkat, vegyük a kezünkbe és irányítsuk mi. És ha a magyarság összetart, akkor ez nagy erőt jelent. És el tudjuk érni, hogy az ezredfordulót már úgy éljük meg, hogy szabad, független Magyarország legyen. És meginduljon egy gazdasági újjáépítkezés, egy igazi rendszerváltás, egy felelős magyar kormányzattal. Lesz még szabad, független Magyarország, és talán a választások azt eredményezik, hogy a parlamentben bent lesz a radikális magyarság érdekét képviselő csoport is, és akkor megteremtődik majd egy felelős magyar kormányzat is. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük csodálatos előadását. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen!